ránk fognak például olyanokat, hogy szekta vagyunk, totál vallásmentesek vagyunk, tehát itt nincs, bármilyen vallása van valakinek, szívesen tanítjuk, szívesen várjuk szeretettel, ennyi. Akkor ránk fogják, hogy agymosás. A tudás az agymosás. A nem tudás, mikor azt akarják elérni, hogy te ne tudj, na az az agymosás, érted? Mert mit mosnak ki az agyadból? A tudást, érted? Itt nem tudást mosunk ki, hanem tudást adunk, érted? Tehát lényeg az, hogy olyan hely, ami a bolygón jelenleg páratlan, több szempontból is. Miért? Nézzük meg. Azért, mert mi végig tudjuk vinni az embereket a legmagasabb lelki szintig, és én nem ismerek olyan helyet, amely független szervezetként, politikától és vallástól függetlenül képes lenne arra, hogy végig vigye az embereket a lelki fejlődés szintjein. Én nem ismerek többet. Tehát van a bolygón egy olyan szervezet, amely erre képes. De azt gondolják az emberek, hogy ők maguk végig tudnak menni ezen. Csak az a baj, hogy ebben csalódást fognak szenvedni az emberek. Ha azt gondolják, hogy maguk végig tudnak menni. Ugyanis a 4. szinttől szükség van, nem, a 3. szinttől, bocsánat, szükség van egy közösségre. Ha maga akar az ember végigmenni, ott nincs benne a közösség. A valahova tartozás a 3. szint. És tudod miért kell valahova tartozás szintjét is megcsinálni és azt mondani, hogy én képes vagyok együttműködni másokkal? Mert a fejlődés feltétele, a lélek fejlődésének feltétele, hogy képes legyen feltétel nélkül együttműködni egy hasonló lénnyel. Világos ez? És a valahova tartozás, tehát hogy egy közösségben benne van az ember, ott kezdődik, hogy az ember elkezd tudni együttműködni másokkal, képes arra, hogy alkalmazkodjon. És akkor nézzük tovább. Elismerés. Hogy adsz elismerést, hogyha azok az emberek nem tartoznak valamilyen szinten hozzád? Ja, úgy próbálsz elismerést adni, hogy hát azért gratulálsz annak is, aki nem tartozik hozzád, ez szép dolog, de nem jobb lenne, hogyha például azt mondanák, hogy köszönöm szépen neked, amit értem tettél? Mert itt nem csak arról van szó, hogy elismerést adni, hanem arról is, hogy elismerést kapsz. Érted? Tudod milyen jó dolog az, amikor megköszönik, amit érte tettél? Oké? És ugyanúgy az is jó dolog, mikor te megköszönöd, amit érted más tett. Érted? Tehát tudod milyen fontos, hogy az ember tudjon megköszönni dolgokat? Tudja azt mondani valakinek, hogy köszönöm. Miért ezt látod, hogy az emberek ezt tudják? De a legtöbb ember ezzel
úgy próbálja magából kipréselni azt a szót, érted? Valahogy, de úgy nem akar kijönni. Szóval a lényeg az, hogy ha nincs közösség és nincs saját csapat, hogy csinálod meg? Kitől fogsz kapni elismerést, ha nincs saját csapatod? Hogy tanulod meg azt, hogy képessé válj másnak azt mondani, hogy köszönöm, amit értem tettél? Ja, az egód eddig nem engedte? Na most ki az úr a háznál? Te vagy az egód? Nézzük tovább, önmegvalósítás. Amit tudsz, nem gondolod, hogy tovább kellene adni? Nem gondolod, hogy neked nem úgy kéne elmúlni a földről, hogy nem emlékeznek rád? Tehát az nem emlékezés, hogy van egy sír, meg egy sírfelirat. Érted? És akkor valaki arra jár, elolvassa, de azt se tudja, hogy ki az. Érted? Tehát nem kellene valami nyomot hagynod magad után? Ezt itt meg tudod csinálni. A világtörténelem legnagyobb kihívását, tehát kihívását valósítjuk meg. Az a kihívás, hogy ezen a bolygón aranykor legyen. Mert addig, míg ezen a bolygón nincs aranykor, addig nem lehet a legtöbb embernek nem lehet fokozatosan fejlődnie. Hát hogy lehet fejlődnie, ha nem fokozatosan? Így. Érted? Tehát ami azt jelenti, hogy fejlődik, visszaesik, fejlődik, visszaesik, fejlődik, visszaesik. Nehogy ma azt mondta, hogy nem ilyen fejlődést látsz az embereknél, akik fejlődnek. Nyilván a legtöbb ember most nem ezt írja le, hanem legtöbb ember ezt írja le. Tehát mennek szépen lefele, nem fölfele, meg nem vízszintes vonalban ingadoznak, hogy átlagos az vízszintes, nem. Tehát sajnos az ember úgy működik, ha elnyomást kap, elveszíti addig, míg az elnyomás hat rá, elveszíti a tudását. És az aranykorban, tehát az aranykor szerepe lesz az, hogy az emberek már nem kapnak elnyomást, mert nem lesznek elnyomók, és mivel nem lesznek elnyomók, az emberek fejlődhetnek, és az a fejlődés így fog fölfele menni. Oké? Tehát nem így, így. Oké? Hát vagy neked jó az, ami van. Mi az, ami van? Hát ez a rosszul döntünk, vagy helytelenül cselekszünk, problémákat kapunk. Megint rosszul döntünk, megint helytelen cselekszünk, megint kapunk újabb problémát. Ez a normális élet? Azt mondja valaki, hogy ez a normális élet. Hát a normális élet az lenne, hogy egyre jobb döntéseket hozol, nem? Egyre helyesebben cselekszel, nem? És egyre kevesebb a rossz döntés, és egyre kevesebb a helytelen cselekvés. Nem így kellene? És eljutni oda, hogy gyakorlatilag szinte nulla a helytelen döntés, vagy a helytelen cselekvés.
És nem azért, mert nem hozol döntést, vagy nem cselekszel, mert sokan azt gondolják, hogy nem hozok döntést, akkor nem hozhatok rossz döntést, vagy nem cselekszem, akkor nem cselekszem helytelenül, a fenét. Ezt úgy hívják, hogy mulasztás, és a mulasztás is helytelen cselekvés, vagy döntési helyzetben helytelen döntés. Világos az? És minden helytelen cselekvésnek vagy helytelen döntésnek rád nézve negatív következménye lesz. Oké? Okay? És örülj neki, ha ezt a negatív következményt ebben az életedben megéled, és örülj neki, ha minél hamarabb megéled. Mert ha minél hamarabb megéled, annál jobban ki tudod bogozni, hogy vajon miért kaptam azt. Ha minél távolabb van a helytelen cselekvés vagy a helytelen döntés az utólagos problémától, annál nehezebb kideríteni, hogy mi lehet annak az oka. Márpedig minden problémának megvan az oka, amit csak az emberek kapnak.